Én azt gondolom, hogy eljutottunk oda, hogy egy zárószavazás előtti módosító javaslattal még a törvény címét is át akarja írni a módosítástevő. Ugye ez azt jelenti, tisztelt képviselőtársaim, hogy végtárgyal a parlament egy törvényjavaslatot, majd utána zárójelbe teszik az egészet zárószavazás előtti módosítóval, és egy teljesen új címmel, egy senki által nem ismert, meg nem tárgyal törvényjavaslatot egy gomnyomással a parlament elfogad. Ez a parlamentarizmus megcsúfolása, képviselőtársaim. És szeretném azt is mondani, hogy hát az, hogy miköze volt a Szijjártó pofátlan fizetésének ugye a gázmotorokhoz, azt már lassan kezdtük érteni. De az, hogy a barlangoknak miköze van az agrárkamarai biztos tevékenységéhez, hát talán az olyan köze van, hogy nagyjából úgyis sötétbe tapogat. Tehát ugye ez teljesen világos. Ugyanis most már mindent magához von, még olyanokat is, amihez semmilyen törvényi felhatalmazása nincsen, még a nem a jognyilattételi jogot, ami ebbe le van írva most a törvénymódosításban, hanem a nyilatkozattételi, meg a médiába való bármilyen mondási jogot. Én azt hiszem, hogy ez nem a 21. század Európája, képviselőtársaim. Tehát én azt kérem a benyújtó képviselő úrtól, aki egyébként a mezőgazdasági bizottság elnöke, hogy miután ebben van tartalmi módosítás, és nem csak a határidő ügyben, amit csak úgy megjegyzem, mi jeleztünk korábban, amikor ez a törvény tárgyalásra került, hogy én nem gondolom, hogy olyan gyorsak lesznek, hogy fél év alatt új kamarai törvényt el tudnak fogadni. Ezt akkor nem nagyon tudtak vele mit csinálni, tehát nem érdekelte az, hogy ez így lesz-e vagy nem. Úgyhogy én értem a kapkodásokat, de azért ezt akkor se így kell csinálni. Tehát én azt kérem, hogy ezt gyorsan vonja vissza a képviselő úr, és ennek a normális menetrendjébe ezt a kamarai törvénymódosítást hozzák be. 4/5-ös szabállyal bármikor egy nap alatt megszavazható, még a határidőben is belefér, de azért legalább az alapvető parlamenti szabályokat tartsuk be, és miután nem az első eset, én azt kérem, hogy ettől azért, ha lehet, tartózkodjanak, hiszen innentől kezdve az egész munkánk, az egész törvénykezés komolytalanná válik. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönöm szépen, 2 perces hozzászólások következnek. Elsőnek Szilágyi Péter képviselő úr következik az LMP képviselőcsoportból. Parancsoljon, képviselő úr! Köszönöm szépen a szót, elnök úr! Tisztelt ház, arra szeretném felhívni a figyelmüket, hogy 2 héttel ezelőtt, amikor a képviselők javadalmazásáról szóló javaslathoz egy oda nem illő zárószavazás előtti módosító érkezett, akkor Rogán bizottsági elnök úr kezdeményezte, hogy a bizottság a hatáskörébe tartozó módosító javaslatot a bizottság a rendkívüli szünet elrendelését követően tárgyalja meg. Én azt szeretném önöknek mondani, hogy van tárgysorozatba véve egy olyan határozati javaslatom, amely kötelezően előírná azt, hogy a zárószavazás előtti módosítókat a szakbizottságnak is kelljen megtárgyalni. Önök ezt Rogán képviselő úr például is mutatja, fontosnak tartják. Azt javaslom, hogy jelen javaslat kapcsán is ezt vegyék fontolóra, és kérem, hogy a mezőgazdasági bizottság tárgya meg ezt az itt előttünk lévő javaslatot is. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, képviselő, ugyancsak 2 perces hozzászólást a Novák előtt képviselő úrnak adok szót a Jobbik képviselőcsoportból. Parancsoljon, képviselő úr. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt országgyűlés, szeretném megragadni ezt a kivételes alkalmat, hogy házelnök úr is köztünk van, és oly sokat szokott beszélni az országgyűlés méltóságáról, amikor akár csak bekiabál valaki valamit, pedig hát az országgyűlés korábbi alelnökétől, a KDNP jelenlegi frakcióvezetőjétől hallhattuk már az országgyűlés első munkanapján, hogy a bekiabálás parlamenti műfaj. Nos, ha már az országgyűlés tekintélyéről beszélünk, akkor mi a véleménye házelnök úrnak, hogy ilyen durva házszabálysértések történhetnek? Az országgyűlés hogyan járhat élen a magyarországi jogszabályoknak a sárba tiprásában? Hiszen ilyenkor, amikor elvileg már csak koherencia zavar kiküszöbölésére lenne mód, ilyen módosító javaslatot lehet benyújtani az utolsó pillanatban, akkor nemhogy nem csak ellentmondást kiküszöbölő javaslatról van szó, hanem konkrét érdemi változtatást eszközölnek, de egy egészen más területen, mint amiről az eredeti törvényjavaslat szól. Bár házelnök úr nem tartja szükségesnek, hogy ide figyeljen, de azért az országgyűlésnek elmondom, hogy durva kettős mérce folyik itt. Mert persze, hogyha mi nyújtunk be javaslatot, akkor azt még ha akár nem is zárószavazás előtti módosító javaslatként, de egy kellemetlen témában tesszük meg normál módosító javaslatként, önök azt mondják, hogy ez túlterjeszkedik. Az önök szándékán természetesen. Gondoljunk akár csak az anyakönyvi eljárásról szóló törvény legutóbbi módosítására, amikor önök toldozgatták, foldozgatták a homoszexuálisok közötti bejegyzett élettársi kapcsolat létesítésének lehetőségét. Nem csak, hogy ezt eltűrték, tovább
legalább jogilag módosítgatták, toldozgatták, fordozgatták ezt a szabályozást. Ugye amikor a hivatali helyiségen kívüli és a munkaidőn kívüli homokos élettársi viszony kialakításáról beszéltek, hogy ez hogyan kötheti meg akár az anyakönyvvezető, akkor önök szerint nem lehet beszélni arról, hogy hogyan lehet hivatali helyiségen kívül akár templomban egyházi úton esküvőt tartani, házasságot kötni. Önök szerint ez túlterjeszkedő, hogyha jobbikos javaslatot nyújtunk be. Egy olyan témához, amit igenis önök napirendre hoztak ide az országgyűlésben, talán éppen a homokosok érdekében is. Ez önök szerint túlterjeszkedő, viszont az, amit önök csinálnak, teljesen házszabályellenesen, az önök szerint helyén való. Hát ez a kettős mérce, nem először bizonyítják már ezt. Köszönöm. Most rendes felszólalásra Göndör István képviselő úrnak adok szót az MSZP képviselőcsoportból. Parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim. Miközben már látom azt, hogy majd a zárszóban azt fogja mondani az Alkotmányügyi Bizottság elnöke, hogy azért máskor is fordult elő olyan, hogy kiegészítettek zárószavazás előtt egy törvényjavaslatot. De ez a kezünkben lévő TPER 2236/14-es számú javaslat tökéletesen bizonyítja, hogy az alaptörvényjavaslathoz semmi köze nincs a benyújtott kettes számú ajánlási pontnak, és hogy éljek az előbbihez, a TPER 2236/13/2-es számú módosító javaslatnak, mert ha valaki figyelmesen megnézi mind a három pontot, akkor egyértelmű, hogy a kettes pont miatt volt szükség a cím megváltoztatására, a kettes pont miatt kellett beemelni az agrártárgyú törvényeket, amelyet 2010-ben 144-es számú törvényjavaslatként fogadott el a ház, és emiatt van a záró rendelkezésnek is a módosítása, hogy erre a harmadik paragrafusra külön hatályba léptetést állapít meg. Tehát ilyen szempontból valóban nem házszabályszerű ez a javaslat. De szeretném azt is elmondani, képviselőtársaim, hogy az igazság pillanata előbb-utóbb bekövetkezik. Ahogy Gőgös képviselő úr elmondta, mi amikor ezt a 144-es számú törvényjavaslatot vitattuk, akkor is azt mondtuk, hogy a kormánypárti többségnek nincs más szándéka és az előterjesztőknek, mint az, hogy a kamara működését kézbe venni és a kamara vagyonát megkaparintani. Ezt merem azzal bizonyítani, hogy ha valaki veszi magának a fáradtságot és visszakeresi az akkori módosító indítványokat, akkor mi tettünk egy ilyen javaslatot, hogy a hatályát addig tartsuk fenn, amíg az új kamarai törvény el nem készül, mert lehetett vélelmezni, hogy nem fog tudni elkészülni az új kamarai, új agrárkamarai törvény, mint ahogy a példa mutatja, hogy egyszerűen beláthatatlan távolságban van, mert még nem is szerepel előttünk, tehát valószínű, hogy valamikor talán az őszi ülésszakban kerülhet az országgyűlés asztalára. Tehát képviselőtársaim, itt nem történik más, mint az, hogy továbbra is megpróbálják egy kamarai biztoson keresztül kézben tartani és korlátozni az agrárkamara működését, akkor, amikor erre az agrártermelőknek hihetetlenül nagy szükségük lenne, és továbbra is jogbizonytalanságban vannak, mert nem lehet tudni, hogy mi lesz majd abban a törvényben, mi vár rájuk, és milyen érdekképviseletet fog tudni számukra biztosítani a kamara. Az előttem szólóknak a kétperces hozzászólásához ugyan pikírt, de hadd jegyezzem meg. Kormánypárti képviselő nekem az akkori vitában való megszólalásomra azt mondta, hogy hát azért kellett a Szijjártó képviselő úr jövedelmét szabályozó törvényhez, akkor az energiatörvényhez hozzányúlni, mert központi fűtéses lakásban lakik. Hát körülbelül ennyi köze van ennek a törvényjavaslatnak is az agrárkamarának és a címben korábban lévő természetvédelmi törvénynek. Köszönöm szépen a figyelmet, elnök úr! Köszönöm szépen! Font Sándor képviselő úr kap lehetőséget rendes felszólalásra. Parancsoljon, képviselő úr! Köszönöm szépen a szót, elnök úr!
A zárószavazáshoz benyújtott módosítóindítványomat nem vonom vissza. Megértem az ellenzéki képviselők megfogalmazott kritikáit, abból a pozícióból ez a dolguk, hogy ezt megtegyék. Különösen megértem az MSZP-nek az aggodalmát a Magyar Agrárkamara irányába, hiszen köztudott, hogy az előző ciklusban az Agrárkamara szocialistákhoz kötődő felsővezetése gyakorlatilag elfoglalta a mezőgazdasági minisztériumot, és egy TSZ alapú tők és nagybirtokrendszert hoztak létre az akkori logikájuk szerint. Így aztán most értem, hogy a mostani agrárbiztos hatáskörének és szerep és időszakának a meghosszabbítása a további aggodalmakat vált ki belőlük. Azzal a kritikával nem értek egyet, hogy az így benyújtott módosító indítványról nem tudunk vitatkozni, most a 20. perce környékén tartunk, hogy csak erről vitatkozunk. Köszönöm szépen a figyelmüket. Köszönöm szépen, képviselő úr. Mivel több felszólaló nem jelentkezett, a záróvitát lezárom. Megkérdezem Nagy Gábor Tamás képviselő urat, kíván-e válaszolni a vitában elhangzottakkal? Nem kíván. Most a módosító javaslatokról határozzunk. Kérdezem önöket, elfogadják-e Font Sándor módosító javaslatát az első, második és harmadik pontok szerint, amelyeket az Alkotmányügyi Bizottság és az előterjesztő is támogat. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a módosító javaslatokat 238 igen, 89 nem szavazattal tartózkodás nélkül elfogadta. Most a zárószavazás következik. A határozathozatal előtt megkérdezem, hogy a kormány álláspontját kívánja. Valaki ismertetni, igen, Ángyán József államtitkár úrnak adok szót. Parancsoljon, államtitkár úr! Köszönöm a szót, elnök úr! A kormány a törvénymódosítási javaslatot támogatja. Köszönöm szépen, kérdezem a tisztelt országgyűlést, elfogadja-e a TPER 2236-os számú törvényjavaslatot az egységes javaslat imént módosított szövege szerint. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a törvényjavaslatot 284 igen, 41 nem és egy tartózkodó szavazattal elfogadta. Tisztelt országgyűlés, az előterjesztők indítványozták, hogy az országgyűlés elnök az imént elfogadott törvény sürgős kihirdetését kéri a köztársasági elnök úrtól. Kérdezem önöket, hozzájárulnak ehhez? Kérem, szavazzanak! Az országgyűlés a sürgős kihirdetési kérelmet 284 igen, 42 nem szavazattal tartózkodás nélkül elfogadta. Most soron következik a privatizációs szerződések környezetvédelmi és természetvédelmi előírásainak a kormány általi felülvizsgálatáról szóló országgyűlési határozati javaslat módosító javaslatainak határozathozatala. Nagy Andor és Pálfi István kereszténydemokrata, valamint Papcsák Ferenc fideszes képviselők önálló indítványát, H/3345 ös számon a bizottságok együttes ajánlását pedig H/3345/7-es és 9-es számon kapták észhez képviselőtársaim. Az előterjesztő is zárszó már elhangzott, most a határozathozatalok következnek. Az ajánlás második és ötödik pontjai nem kapták meg a szükséges bizottsági támogatást, de az ötödik pontról a Jobbik szavazást kért. Tisztelt országgyűlés, tájékoztatom önöket, hogy az előterjesztők az ajánlás első, harmadik, negyedik pontját, valamint a kiegészítő ajánlás első pontját támogatják. Kérdezem a tisztelt országgyűlést, elfogadja-e a támogatott módosító javaslatokat? Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a támogatott módosító javaslatokat 335 igen szavazattal, ellenszavazat és tartózkodás nélkül elfogadta. Tisztelt országgyűlés, a Jobbik kérésére még egy javaslatról kell döntenünk. Az ajánlás 5. pontjában Kepri Lajos a határozati javaslat 3. pontjában szereplő kormány feladatot módosítja. Kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a módosító javaslatot 101 igen, 237 nem szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Tisztelt országgyűlés, határozathozatalunk végére értünk, a zárószavazásra jövő heti ülésünkön kerül sor. Most soron következik a lakásszövetkezetekről szóló 2004. évi 115. törvény, valamint a társaságokról szóló 2003. évi 133. törvény módosításáról szóló törvényjavaslat záróvitája és zárószavazása. Az előterjesztés TPER 3005-ös számon, az egységes javaslatot pedig TPER 3005/36-os számon kapták készett képviselőtársaim. Mivel az egységes javaslathoz módosító javaslat érkezik,
érkezett, záróvitára is sor kerül. Megnyitom a záróvitát. A téper 3500/38 számú ajánlás első pontjára. Megkérdezem, kíván-e valaki felszólalni? Jelentkezőt nem látok. Pál Tibor képviselő most jelent meg. A neve, tehát megadom a szót, rendes felszólalást a Pál Tibor képviselő úrnak. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt ház, tisztelt képviselőtársaim! A társasházi működés, a társasházi lét az egy nagyon sajátos jogviszonyként van jelen a mai magyar társadalomban és a mai magyar lakáspiacon. A rendszerváltás környékén alakult ki, amikor nagyon sokan megvásárolták az önkormányzati tulajdonban lévő épületeket. Megvették a házakat, a lakásokat, és azt gondolta mindenki, hogy ezzel most már nincs is más dolguk, hiszen övéke a lakás, és majd szépen rendbe hozzák. Ahogy az idő előre ment, akkor derült ki, hogy azért ennél egy kicsit többről van szó, hiszen a lakásokon keresztül megvásároltak az épületek a mennyezetét, a pincét, a ház körül lévő részt, a külső homlokzatot, tehát hogy rengeteg olyan dolog van, amivel nem számoltak, sőt, hát megvásárolták a társasház működtetésének a feladatát is, ennek a dolgát. Akkor alakult ki az a közös képviselői rendszer, ami ma már egy külön szakmaként van jelen. Az a törvény, ami előttünk van, az valójában jól indult. Azt lehet mondani, hogy amikor beterjesztették, és amikor az általános vita volt, még nagy egyetértés volt abban, hogy igenis egy jó szándék, hogy a lakásszövetkezeteket, a társasházakat, a társasházi törvényt egy kicsit közelítse egymáshoz a törvényjavaslat, és a társasházban lakók számára olyan feltételeket teremtsen, ami a mindennapi életüket megkönnyíti, ami a társasház működését egy kicsit javítja. Valójában konszenzus volt, tehát jól indult a törvény akkori tárgyalása. Azt kell, hogy mondjam, hogy volt esély arra, hogy esetleg konszenzussal fogadjuk el, de itt is az történt, mint az előző esetekben, hogy most itt az utolsó pillanatban egy olyan módosítás van előttünk, ami arról szól, hogy a társasházban lakó közösségeket nemhogy jobb helyzetbe hozza, nemhogy azt segíti, hogy a mindennapjaikat könnyebben tudják élni, a nem lakás tulajdonú helységekkel tudjanak gazdálkodni, hanem hátrányosabb helyzetbe hozza őket, rosszabb, mint ami még a törvény előtt volt, hiszen azt mondja a benyújtott törvény módosítás, hogy amennyiben műszaki átalakításra van szükség, akkor a társasház jogai csorbulnak. Tessék elképzelni azt, hogy ha valaki egy gyors pékséget szeretne nyitni a társasház nem lakás célú helységében, amihez természetesen kell műszaki átalakítás, ez azt jelenti, hogy rosszabb helyzetbe kerülnek, hiszen nem tudnak ellent mondani a társasházban élők, el kell viselni minden olyan terhet, ami ezzel együtt jár. Nem csak az, hogy nagy a forgalom, hanem az ezzel járó szag, a zaj és egyéb hatások mind-mind a társasházat fogják majd érinteni, az ott lakók életkörülményeit rontják. A vitában is elmondtuk, hogy a társasházak esetében van 4 olyan kérdés, amiben jó lett volna azért valamifajta egyességre jutni. Hiszen itt a parlamentben nem is olyan régen Kosztolányi Dénes képviselőtársunk az amellett érvelt még az előző ciklusban, hogy ha valaki a társasházi törvény módosítását behozza a parlament elé, akkor egy kérdés nélkül ezt nem lehet megtenni, nevezetesen, hogy a társasházak önálló jogi személyek legyenek, önálló jogi személyként tudjanak működni. Ennek ma minden feltétele megvan, hiszen ingatlan nyilvántartás alapján jönnek létre a társasházak. Ezt nyugodtan meg lehetett volna tenni. Önök már ebben a ciklusban második alkalommal módosítják a társasházi törvényt. Ezt nyugodtan megtehették volna. Nagyon régóta ezt kérik a társasházak. Május 6-án a képviselő irodaházban egy nagyon jó szakmai tanácskozás volt a társasházakkal kapcsolatban, ahol ez elhangzott, kérik a társasházi képviselők, meglepő módon mégsem voltak nyitottak erre a kezdeményezésre, és nem javasolták ennek a módosítását, sőt, a beadott módosító javaslatunkat sem támogatták. Ugyanígy a társasházak szinte minden alkalommal elmondják, amikor találkozik velük képviselő, vagy ha netán fogadórán önöket felkeresik, hogy jó lenne megoldani a társasházak törvényes működésének a felügyeletét. Ez korábban volt, benne volt a törvényben egészen decemberig, amikor önök egy apró módosítással kivették, az ügyészség látta el ezt a feladatot, nagyon sok társasház a vitás kérdésben meg tudta keresni az ügyészséget, tudtak igazságot tenni, nem kellett bírósághoz fordulni. Decemberben ezt kivették a törvényből minden indoklás nélkül,
most, amikor javasoltuk, hogy ismét vegyük vissza a törvénybe, hiszen ezt kérik a társasházak képviselői, ezt kérik a szakmai szervezetek, ezt a módosítást sem támogatták. Az látszik, hogy a társasházban lakó közösségeket mindig rosszabb és rosszabb körülmények közé hozza a törvény, ahányszor behozzák módosítani. És ugyanígy a lakás szövetkezetek esetében, ami már egy másik helyzet, azt kérik a lakás szövetkezetekben lakók, hogy a nyílászárokat, az ajtót, ablakot, a közműveket, azokat hadd kezeljék már a saját tulajdonukként, hiszen ha ez saját tulajdonukat képezi, akkor van lehetőségük arra, hogy pályázaton részt vegyenek, bankokhoz forduljanak, támogatást kérjenek. Ezt a módosítást sem támogatták, pedig ennek az eredményei egész világosan láthatók, hiszen az a panel program, aminek a felújított házait rengeteg helyen lehet látni, akár Budapesten, vagy Székesfehérváron, vagy holnap Miskolcon, ahol éppen a tüntetők talán pont az ilyen felújított panelház előtt fognak tüntetni, nem a ház miatt, hanem az önkormányzat miatt. Tehát látható, hogy a közösségeknek ez előnyt hoz és hasznot. Ezt kérték, erre sem voltak fogadókészek. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy minden négy módosító, ez a három plusz, amit most benyújtottak, valójában nem, hogy jobb helyzetbe hozná a társasházi közösségeket, hanem rosszabb helyzetbe. Sajnos egy szakmai törvényt, egy jó szándékú szakmai törvényt azzal, hogy nem támogatták a módosítókat, és a most benyújtott módosítóval rosszabb helyzetbe hoztak, ezért ez valójában nem támogatható általunk. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, képviselő úr. Most Gaudi Nagy Tamás képviselő úrnak adok szót a Jobbik képviselőcsoportból. Parancsoljon, képviselő. Köszönöm szépen, elnök úr. Záró vitában vagyunk, tehát záró szavazás előtti módosító javaslathoz lehetne elvileg csak hozzászólni, csak jelzem itt halkan a bár nagyon sok mindenben egyetértek egyébként MSZP és képviselőtársammal ebben a tekintetben, amit elmondott, de azért jó lenne, ha a tárgynál maradnánk. Én is azért, ha már ilyen műfaj kereteket kapott ez a mai záróvita, akkor viszont elmondanám azt, hogy mi is azt hiányoljuk, hogy ez a több millió ember életét alapvetően befolyásoló téma, tehát társasházak, lakásszövetkezetekben él gyakorlatilag a magyar társadalom döntő hányada. Ebben sokkal kicsiszoltabb, sokkal odafigyelőbb szabályozás igényelne. És a vitában mi is, Névés Zsolt képviselőtársam, már számos módosító javaslatot beterjesztettünk, szerettük volna észszerűbbé tenni akár a lakásszövetkezeti kamerarendszerrel kapcsolatos szabályozást. Nagyon fontos dolog ez. A társasházak, lakásszövetkezeti épületek kiszolgáltatottak a tömeges vagyon elleni bűncselekményeknek, amely fölött még mindig nem sikerült úrrá lenni teljesen. A javaslat most behozza azt a lehetőséget, hogy kamerarendszerrel lássák el a lakásszövetkezeti társasházi épületeket, azonban ezt első menetben 4/5-ös többséggel akarták előírni. Szerencsére aztán ez volt talán az egyetlen egy siker, amit Horváth János képviselőtársam is kért, meg jó magam is előterjesztettünk, és többen mások is, hogy vigyük lejjebb ezt a döntési szintet, a 4/5-ös szintet, mert ennek megmaradása esetén gyakorlatilag egy szűk kisebbség meg tudja hiúsítani azt, hogy a normális védettsége a egyébkénti rendészeti közrend fenntartási kötelezettségét nem testő rendőrség tevékenysége miatt kiszolgáltatott házak megkapják a védelmet. Sajnos ez egy köztes megoldás született, tehát kétharmados többséggel lehet döntést hozni, ami viszont sajnálatos, hogy benne maradt a javaslatban az, hogy kifejezetten szakcégeket kell igénybe venni a kamerarendszer üzemeltetése érdekében. Ez már most látható, hogy csupán egy adminisztratív kötelezettséget fog jelenteni, tehát költséget fog okozni a társasházaknak, lakásszövetkezeteknek, ez a közös költség és a fenntartási hozzájárulás emelkedését fogja hozni, de azt a szakmai garanciát igazából nem fogja biztosítani, mert biztos vagyok benne, hogy igazából ezt mindenki ki fogja játszani, tehát értelmetlen egy ilyen szabályozást előírni. A lakásszövetkezetek és társasházak országos szövetsége és a lakásszövetkezetek és társasházak érdekvédelmi szövetsége mindkét jelentős szervezet több ezer társasházat, lakásszövetkezetet foglal magában, és miután megkérdeztem a véleményüket, hogy most hogy látják zárószavazás előtt a javaslatot, röviden úgy foglalták össze, hogy összességében jó irányú javaslatokat is látnak, azonban többek között vannak olyan elfogadatlan elemek, amelyek miatt én igazából arra a következésre jutottam, hogy a Jobbik frakció nem tudja támogatni a zárószavazásnál a törvényjavaslatot, csupán egy tartózkodást tudunk kifejezni. Többek között például, hogy nem lehet megismételt közgyűlésen kiválás tárgyában dönteni lakásszövetkezetek ügyében. Több ezer tagos lakásszövetkezetek esetében ez egy örök életre való bebetonozását jelenti egy ilyen tetszhalott állapotnak, amelyet igenis jó lett volna biztosítani. És
a kisebbségi jogok lényeges sérelmére vonatkozó szabályozás, ami egyébként bekerül most a lakásszabadkeretek intézményébe, helyes és jó, de itt is erőteljesebb kifejtés kellett volna. És ami egyébként a mostani aktuális zárószavazás előtti módosító javaslatot illeti, annak a tartalma sem fogadható el, hiszen ez nem kevesebbet mond, mintsem, hogy építési engedély köteles átalakítás esetén nem lakáscélra szolgáló helység vonatkozásában nem kell az érintett tulajdonos társa kétharmadának beleegyezése, hanem ezt majd az építési engedélyezés megoldja. Én azt gondolom, ez egy nagyon rossz irányú javaslat, tehát ez kár volt benyújtani, és még ezen vita alkalma során most kérem önöket azt arra, a tolmácsolva a legnagyobb érdekképviseleti szervezetek kérését is, hogy ne támogassák ezt a javaslatot, és hagyják meg a tulajdonosok lehetőségét, jogát arra, hogy az őket érintő, nem lakás céljára szolgáló helységekkel kapcsolatos kérdésekben igenis meglegyen a beleszólási joguk, mert attól tartok, hogy amelyben az építési engedélyezés szintjére kerül, ez az ügy onnét kezdve kikerül az érdekeltek köréből. És azt gondolom, hogy igenis figyelemmel kell lennünk arra, hogy az a több millió ember, aki kiszolgáltatottan és tőke hiányosan szembesülnek a saját lakásuk sorsával, sokkal több odafigyelést és törődést igényelnének, ezért ezt az álláspontot fejtjük ki, aminek a lényege az tehát, hogy ebben a formában nem tudjuk támogatni a törvényjavaslatot, viszont annak pozitív elemei miatt egy tartózkodással fejezzük ki álláspontunkat. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen. Kérdezem önöket, kíván-e még valaki felszólalni a vitában? Jelentkezőt nem látok, a záróvitát lezárom. Megkérdem, Szatmári Kristóf államtitkár urat kíván-e válaszolni a vitában elhangzottakra? Nem. Most akkor a módosító javaslatokról fogunk határozni. Kérdezem önöket, elfogadják-e az Alkotmányügyi Bizottság módosító javaslatát az első pont szerint, melyet az előterjesztő támogat. Kérem, szavazzanak. Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. -76, 13 tartózkodó szavazattal elfogadta. Most a törvényjavaslatról fogunk szavazni. Kérdezem a tisztelt országgyűlést, elfogadja-e a TPER 3005-ös számú törvényjavaslatot az egységes javaslat imént módosított szövege szerint. Kérem, szavazzanak. Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a törvényjavaslatot 243-14-75 tartózkodó szavazattal elfogadta. Most soron következik az egyes törvényeknek a nemzeti adatvagyon körébe tartozó állami nyilvántartások adatfeldolgozásának szabályaival összefüggő módosításáról szóló törvényjavaslat módosító javaslatainak határozathozatala és lehetőség szerint a záró szavazás is. Lázár János és Koszorús László fideszes képviselőtársaink önálló indítványát TPER 3360-as számon, a Gazdasági és Informatikai Bizottság ajánlását pedig TPER 3360-6-os számon kapták készhez képviselőtársaim. Megkérdezem, Koszorús László képviselő urat kíván-e válaszolni a vita korábbi szakaszában elhangzottakra? Nem kíván. Tájékoztatom önöket, hogy az ajánlás első, második, harmadik és negyedik pontjai nem kapták meg a szükséges bizottsági támogatást, de a frakciók kérték az ezekről történő szavazást. Frakció kérésnek megfelelően a benyújtott javaslatokról döntenünk kell. Az ajánlás első pontjában Sőn Péter az első szakaszban, a nyilvántartási törvény első szakasz második pontjában az elektronikus adatfeldolgozás fogalmát változtatja meg. A Jobbik kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 55-279 szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Az ajánlás második pontjában Sőn Péter a második szakaszban a törvény második szakasz ötödik bekezdését az egyedi felmentésre vonatkozó határidővel egészíti ki. Ennek alternatíváját terjeszti elő Schiffer András az ajánlás harmadik pontjában. Először a második pontról a Jobbik kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak. Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot. 58-283 szavazattal tartózkodás nélkül elutasította. Most az ajánlás harmadik pontjában Schiffer András javaslatáról döntünk, amelyről az LMP kérte a szavazást. Kérem, szavazzanak!
Kimondom a határozatot. Az országgyűlés a módosító javaslatot. ...56 igen, 254 nem is, 34 tartózkodással elutasította. Az ajánlás negyedik pontjában Schiffer András a második szakaszban a nyilvántartási törvény második szakaszának kiegészítésével az egyedi felmentés további feltételeit terjeszti elő. LMP kérésére szavazunk, kérem, szavazzanak! Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosító javaslatot.